Az ináncsi római katolikus egyházközség a 138/2008-as számú Földművelésügyi és Vidékfejlesztési Minisztérium rendelet alapján kiírt, a Vidéki Örökség megőrzése című pályázati felhívásra nyújtott be támogatási kérelmet a római katolikus templom felújítására. Az elnyert 50.946.946 forintot a templom külső felújítására fordítják. A kivitelező személyére vonatkozó közbeszerzési pályázat kiírása és lefolytatása még folyamatban van. A renoválás időszerűségét a templom állapota is indokolja, hiszen a korábbi felújítás ellenére is hullik a vakolat, éppen ezért borítja belül a hajó falait műanyag lambéria, amely egyben a szellőzést is megoldja. Az elvégzendő munka tehát sokrétű. Egyrészt a falak salétromosodásának megszüntetése a cél. Ehhez leverik a vakolat egy jelentős részét, és egy kiszellőző lábazati elemet készítenek a falhoz, amelyhez építenek egy másik úgynevezett törpefalat, a templom körül pedig dréncsöveket fektetnek le a szivárgó talajvíz elvezetése céljából. Másrészt kicserélik a templomhajó és a szentély ablakait, a főbejárati ajtót és a torony összes nyílászáróját. Ezen kívül felbontják a templom körül lévő térburkolatot, amelyet egy viacolor burkolat vált fel, a zöld részt pedig visszagyepesítik. Mivel nyaranként ifjúsági találkozókat is szoktak itt rendezni, rég szükségessé vált már egy angol WC kialakítása is. Ennek, illetve a több célra is használt, hittanteremként is funkcionáló közösségi helyiség, víz, csatorna és gázbekötését szintén e pályázat keretében oldják meg. Az egyházközség létszámilag szinte kimeríti a falu létszámát. Görög katolikusok élnek itt, 50-80 személyt gondolunk, egy néhány református testvérünk, és a falu összlétszáma ehhez képest a legújabb információk szerint 1200 körül van. A templom ugyanezen a helyen állott régen, középkorban is, amit a török dúlás idején legalább egyszer leromboltak, de talán kétszer is. A falu népét is volt, hogy kiirtották, de csak felépült a halóporaiból. Volt idő, amikor a török dúlás után virágzó közösség volt, ambícióval, életrevalósággal, és talán ez a kor se lesz utolsó. Tekintve például ezt a pályázatot, ami miatt most beszélgetünk, amely az egyházközségnek mindenképpen egy jelentős esemény vagy körülmény, amely sokat tud lendíteni a templomunkon. Reméljük a hívő közösségen is, mert egy-egy ilyen dolog mindig összekovácsolni szokta az embereket. De először el kéne végezni az előírt munkát, amely sokrétű, bonyolult, sok utánjárást, ügyintézést igényel. Ugye viszonylag jelentős az összeg, amit elnyertünk. Állítólag a környéken listavezetők vagyunk. De ez közbeszerzési pályázatot is jelent, sok minden körülménnyel, kiírásokkal együtt. Mindenféle papírnak, hivatalosságnak rendben kell lenni, mert azt közölték velünk, tehát valami nem rendjén való, akkor akár az egész pályázati összeget visszavonhatják. Hát azon munkálkodunk, hogy se közben, se a végén ne legyen ok, körülmény, ami miatt vagy észrevételt vagy szemrehányást tehetnének nekünk. Az építési munkálatok várhatóan augusztus végére fejeződnek be, szeptemberben sor kerül a pénzügyek rendezésére, októberben pedig kezdetét veszi a következő támogatási kifizetési kérelembenyújtási időszak. Az ináncsi római katolikus egyházközség ezúton is köszöni az Abaúj Líder Egyesület támogatását, akik mind a pályázat benyújtásában, mind pedig az azóta eltelt időszakban hasznos információkkal látták el a pályázókat.
Szintén a 138/2008-as számú Földművelésügyi és Vidékfejlesztési Minisztérium rendelet alapján kiírt Mikrovállalkozás létrehozása és fejlesztése című pályázati felhívásra nyújtott be támogatási kérelmet Kormos Mihály Zsolt alsóvadászi vállalkozó, aki autójavító műhelyének fejlesztésére pályázott sikeresen 8.047.133 forint értékben. 2008. augusztusától üzemeltetem ezt az autóvillamossági műhelyt. Itt javarészt autóvillamossági munkákkal foglalkozom. Jelenleg még egyedül, de az éven tervezek egy alkalmazott felvételét. Ehhez beszerzendő gépek ugye több létszámnak adnak majd megélhetési lehetőséget, illetve tudom korszerűsíteni, bővíteni a tevékenységi köreimet. Ezzel a dologgal tehát nem csak autóvillamossági, hanem autószerelői dolgokat is el tudunk majd látni. Az Aboly Lider akciócsoporton keresztül nyújtottam be egy pályázatot autószerelő műhely korszerűsítésére, fejlesztésére. Ebbe beletartozik egy pár gépeszköz, illetve egy megújuló energiaforrás, tehát napenergiás rendszer, ami villamos áramot fog termelni. Hogy köztudott, hogy ezeknek a műhelyeknek elég nagy a villamos energiafogyasztása. Az autószerelői résznél fogunk bővíteni lengéscsillapító, holtjátékvizsgáló, fékpad, illetve egy futóműállító berendezéssel. Ezek a berendezések már lehetővé teszik majd műszaki vizsgáztatását a személygépjárműveknek, ami szintén egy hatalmas előrelépés lesz a jelenlegi működési körömhöz képest. Hát majd sok szeretettel várjuk a leendő és meglévő ügyfeleimet is. 2009. január 10-ig volt a határideje ennek a UMVP-s pályázatnak. Ez az UMVP által kiírt mikrovállalkozások alakítása és fejlesztésére szolgáló pályázat. A pályázatban 12 milliós nettó összegű gépek beruházására kerül sor, aminek a 65%-át, tehát 8 millió forintot finanszíroz majd meg a pályázat. Ez az UMVP 3-as tengelyes pályázata. Már lett volna lehetőség januárban elszámolásra, de sajnos még nem álltak össze kellőképpen a dolgok, úgyhogy most április 31-ig van újra lehetőség elszámolásra, úgyhogy ezzel most már ugye élni fogunk. A pályázat jövő év végéig lesz 100%-ban kivitelezve. Itt bővíteni kell ezt alapterületileg is, mert jelenleg a műhely 2 állással rendelkezik, tehát 2 autót tud egyszerre befogadni. A vizsgasor létesítéséhez pedig ettől nagyobb alapterület kell, külön vizsgálóakna, ahova holtjátékvizsgáló berendezést fogjuk szerelni. Átmenőnek kell lenni, tehát ez a műhely körülbelül jóval duplájára fog kibővülni. Átjárható lesz, tehát egyik ajtón bejön a vizsgára hozott autó, és akkor átellenbe a vizsgasor másik végén a levizsgázott, vagy esetleg nem levizsgázott autó ott fog tudni kimenni. Tehát megpróbálunk minél modernebb megoldásokat alkalmazni, a megpályázott gépek is a jelenlegi legmodernebb eszközök, ami ez éven kijött vizsga rendelkezéseknek 100%-ban meg fog majd felelni. Az egyik megpályázott tételem volt egy épület átalakítás, egy régebbi épület rész lett átalakítva ügyfélváróvá, külön ügyfél-WC, illetve szociális helyiségekké, tehát öltöző, zuhanyzó, dolgozói WC, amely már most készen van, tehát a most benyújtandó elszámolási tételbe már ez benne lesz.